Sziasztok, Ajó vagyok, ez pedig a Játéknapló Extra. Ahogy már sokan tudjátok, novemberben ismét Japánban voltam, amiről 2 komolyabb cikk is készült a blogon. A mostani videóban nagyon nehéz helyzetben voltam, mert annyi mindent hoztam haza, hogy jó néhányszor át kellett gondolnom, hogy mi lesz az, ami belefér az adásba, és mi nem. Rettentő kemény feladat volt, de végre sikerült összerakni egy izgalmas kis válogatást. Kezdjünk is bele! Ahogy már a régebbi videómból kiderült, nagyon szeretem a Taikót, ezért a mostani utam egyik legfontosabb célja az volt, hogy begyűjtsem Nintendóra az összes hiányzó részt. Na hát ez végre sikerült, igen, megvan az összes Taikó játék, ami valaha is kijött Nintendo platformra. Ez egy óriási mérföldkő a gyűjteményemben, szóval nagyon boldog vagyok. Amit tudni kell ezekről, hogy a Switch verzió kivételével az összes rész japán exkluzív, tehát ezeket csak nagyon drágán lehet neten rendelni. Éppen ezért direkt nem vettem dobot sem, mert a full dobozos kiadást extrém drága a neten, és szinte biztos, hogy vámot is kell fizetnünk érte. Olyan 30-50 ezer forint körül vannak ezek a kiadások, és ilyen értéknél az áfa igencsak magas. Ezért az első fontosabb célom az volt, hogy hazahozzak egy fullos Wii U kiadást. Japánban szinte minden boltban lehet venni Taikó dobot, ott ezek teljesen átlagos kiegészítők, amikből általában több darab van egymás hegyén hátán, tehát lehet válogatni, és árban is extra olcsón mérik. Ettől függetlenül itt se érdemes az első szemben jövőt megvenni, hanem szokásosan rendesen körbejártam a témát, hogy megtaláljam a legtutibb darabot. Az egyik legjobb példányt Osaka Dendentában találtam az Eito-ban, ahol nagyjából a netes ár harmadáért kínálták a bundle-t, de ezt csak feljegyeztem magamnak, mert ez egy központi bolt, tehát az ottani árakhoz képest általában drágább, és én inkább a külsőbb helyeknél akartam erre vadászni. Ennek végül az lett a végeredménye, hogy Himejiben egy rettenetesen menő book-offban sikerült megszereznem ezt a szép Taikót. Annak a boltnak hihetetlen jó kínálata volt, amiről egyébként a japános cikkemben is több soros ódákat zengtem. Ezt a bundle-t fullosan nagyjából egy Wii játék áraért sikerült beszerezni, egy csomó hasonlóan menő zsákmány mellett, szóval gondolhatjátok, hogy mekkora boldogsággal mentem a kasszához a több kiló Nintendo cuccal. Azt meg végképp nem gondoltam, hogy a Wii U mellé még egy Switch dobot is veszek, de hát van az az ára, amire azt mondom, hogy na jó, ennyiért nem hagyhatom ott, hiszen otthon ennyiért még egy játékos se kapok, ezért íme itt van a Switch dob is, ami nem volt tervezve, mondván nekem elég egy, úgyhogy most már tényleg mindenem megvan, hogyha tajkózni szeretnék. A játékokat már nehezebb volt beszerezni, mint a dobokat, mert nagyon eltérő árak voltak, de azért mondhatni, minden boltban volt egy-egy rész, ami olcsó volt a többi bolthoz képest. A legnehezebb dolgom a Wii U részekkel volt, mert a Wii U használt piac kint se volt eddig nagyon, csak a Switch óta lehet látni, hogy egyáltalán létezik. Emiatt az ilyen finomságoknak sajnos kint is keményebb ára van. 10 000 fölött voltak átlagosan a Wii U-s Taikó részek, ami durva, mert ahogy említettem, Himejiben a dobozos fullos verzió olcsó volt, mint egy játék magában. Persze ezeket is megvettem, hiszen tudtam, hogy ennél olcsóban sehol se fogom tudni beszerezni őket. A Wii U és Switch dobokról és a játékokról és talán még a 3D-es verziókról is szeretnék majd egyszer egy külön videóban mesélni, szóval most nem is mennék jobban bele. Akit viszont érdekel a Taikó, annak kiemelten ajánlom a rendkívül részletes Taikó DS videómat, amit jobb felül a linken tudtok megnézni, mert abban tulajdonképpen minden fontosabb dolgot megtudhattok. A következő játék szintén egy nagyobb limited cucc, ez a Knights of Azure 2 Bride of the New Moon Premium Box, amit szintén egy jófajta book-offban sikerült beszereznem Kyotóban. Ne tévessze meg senkit az artwork, ez a játék igazából a Koei Tecmo hack and slash játéka, amiben kivételesen csak lányok szerepelnek, ezért Japánban ilyen formában árulták a limited kiadást. Ez a játék nem sikerült annyira jól, ráadásul a Switch port se lett a legjobb, de szerintem egyszer ki lehet pörgetni, olyan 15-20 óra már csak a sztori része, és igazából én tökre bírtam a játék egyedi humorát, és a zenéjét is, de tényleg kár, hogy a lányok kidolgozásával többet törődtek a fejlesztők, mint magával a játékkal. Ez a játék nekem sima kiadásban megvan, szóval ezt a kiadást csak azért vettem meg, mert szembe jött a boltban egy szemtelenül olcsó áron. Ez használt termék, ahogy kb. Minden használt a book-offban, de persze japánokról van szó, szóval nagyjából olyan, mintha valaki megvette volna a boltban előttem, felbontotta volna, majd töredékáron átadta volna a kezembe.
Tehát teljesen újszerű cuccot kaptam, nagyon olcsón. Nézzük akkor, hogy mit rejt a kiadás. Először is van benne egy soundtrack CD, ahogy láthatjátok, ez is bontatlan. Egy bontatlan, nagyon menő 3D-s kártya a főszereplő Aluséről, ez remélem jól látszik a videón, mert egyébként élőben tökre menő. Akkor jár hozzá még egy szintén bontatlan, 8 darabból álló kártyacsomag, ezeken a 8 főszereplő lány artworkje található, egy B3-as méretű, ismét csak bontatlan poszter, egy nagyjából 50 oldalas artwork könyv, amiben érdekesség, hogy a rajzok mellett az illusztrátor és a készítő megjegyzéseit lehet olvasni. Egyébként nagyon szép minőségi rajzok vannak benne, és tényleg ez is olyan volt, mint hogyha én nyitottam volna fel elsőnek. És végezetül a játék, ami ha már bontott volt, a kód és az aranypontok nem voltak felhasználva, na hát így néz ki egy olcsó, használt, limited kiadású Switch játék Japánban. A következő szerzeményeket Minóban vettem, szintén egy Book Off-ban, ami már eléggé a külváros, de az egyik napot kirándultunk, és hazafelé 10-15 perces kis sétával útba tudtuk ejteni, és hát nagyon is megérte. Ez itt egy N64-es Clear Red White controller, és ez pedig egy Clear Blue White controller. Kint sok helyen lehet ilyeneket találni, olcsóbban, mint a neten, de azért többnyire elkérik az árukat, főleg, hogyha valamilyen központi, retróra szakosodott boltról van szó. Ebben a külvárosi Book-ban viszont nagyjából 1-2 ezerért ment a legtöbb kiegészítő, szóval amikor ezt a két szépséget megláttam, azonnal raktam is őket be a kosárba. Ez a két szín még eddig nem volt meg, ráadásul a Clear Red White verzió japán only, úgyhogy nagyon örültem, hogy újabb két színnel bővült az N64 Controller gyűjteményem. Talán egyszer meg lesz az összes kedvenc színem, de az még nagyon a távoli jövő. Amúgy nagyon szép, hibátlan darabok, ahogy remélem a videón is látszik. A stick nem kopott, nem elhasznált, mindkettőnél nagyon feszes szerencsére, szóval nagyon jó kis deal volt ez is. A következő játékot az egyik oszakai Book Off-ban sikerült kifogni, ez a Hoshi no Kabi Niji Shunen Special Collection, amit Japánon kívül még Amerikában adtak ki, Kirby's Dream Collection Special Edition néven. A Kirbyt nagyon szeretem, és erre a kiadásra már régóta fájt a fogam, de ebből neten egy szép példány olyan 20 000 körül mozog, ezért mindig csak halogattam a vásárlást. Hát ebből kint is csak ezt az egyet találtam, de mint látható, azonnal elhoztam, mivel még a netes ár felé se érte el, és ugyebár így még a szállítással és a vámmal se kellett bajlódnom. Ez az egy lemez összesen 6 Kirby játékot tartalmaz, köztük az N64-es igazi ritkaságot is, amit eredetiben baromi drágán lehet csak beszerezni, tehát talán ez a legolcsóbb megoldás, ha valaki eredetiben szeretne Wii-n vagy Wii U-n ezzel a 6 résszel játszani. Ami még fontos, hogy pár új challenge pályát és multiplayeres módot is beleraktak a játékokba, tehát az eredeti verziókhoz képest egy kicsit több contentet is kapunk. A kedvencem ennél a kiadásnál, hogy rettentő menő a külső borítója, és hogy minden játékhoz külön 1-2 oldalas aranyos manuál is jár, ami nagyon jó pofa ötlet volt szerintem. A Special Edition tartalmazza a játékot, aminek a borítója a japán Super Famicomos artworköt követi, akkor egy 45 trackes zenei CD-t az elmúlt 20 évben megjelent Kirby játékok dalaival, és végül egy 48 oldalas kiskönyvet, ami menő artworkök segítségével mesél Kirby 20 évéről. Nagyon jó cucc, szerintem már ezért a szép dobozért és a kiegészítőkért megéri megvenni minden Kirby rajongónak, de igazából simán ajánlom mindenkinek, mert homebrew segítségével ez is futtatható, és a platformer jellege miatt semmilyen japán nyelvtudás nem kell hozzá. A másik szintén vízszerzeményem a Super Mario Collection Special Pack. Ebből viszonylag sok van kint, főként Kiotóban láttam a legtöbbet, és nagyjából mind 1-2 ezer forint között mozgott, szóval tényleg apró pénzért mentek. Én ezt Kiotóban a folyópart mentén egy Book Off-ban vettem, ahol még legalább 3 volt pluszban. Sajnos a külső borítás az utazás során minimálisan sérül, de igazából ennyi pénzért még így is bőven megérte. Ez a kiadás Európát kivéve mindenhol megjelent, tehát van japán, amerikai és még ausztrál verzió is belőle, szóval hogyha valaki szigorúan pár verziót szeretne, akkor megteheti, persze az a kiadás jóval drágább. Aki viszont olcsón szeretne, annak a japán verziót nagyon ajánlom, hiszen homebrew segítségével minden japán játékot le tudunk játszani, és ahogy Kirbynél, a Mario játékokhoz se kell semmilyen nyelvtudás. A lemezen összesen 4 Super Mario játék található,
a Super Mario Bros., a Super Mario Bros. 2, ami nyugaton Lost Level néven futott, a Super Mario Bros. 3 és a Super Mario USA, ami nyugaton Super Mario Bros. 2 néven ismert. A Special Packben van egy 20 számból álló soundtrack CD az 1985-2010 közötti Mario játékokból, mellette pedig egy kis booklet, ami a Kirby-s könyvhöz hasonlóan az elmúlt 25 évet mutatja be nagyon jó kis rajzokkal. A következő játék már volt egy korábbi videóban, ez a Galgán 2, viszont ezt most sikerült Limited Editionben beszerezni. Ezt szintén a korábban említett Himeji Bookokban fogtam ki. Ezt a kiadást ismertem, de nem különösen vadásztam rá, viszont amikor megláttam újszerű állapotban és olcsóbb áron, mint amennyit én a sima kiadást vettem, akkor egyértelmű volt, hogy lecserélem a sima verziómat. A játékról már a korábbi videómban beszéltem, tehát akit érdekel, az klikkeljen jobb felül az info gombra, most csak a kiadás egyediségéről lesz szó. Ezt a limited kiadást csak Japánban lehet beszerezni, viszont a japán verzió angol nyelvet is tartalmaz. A speciális kiadásban a játék mellé járt egy szakadrua DLC, hát igen, nagyjából ez már összefoglalja a játék hangulatát, ez egyébként nem volt felhasználva, ahogy a kártyán az aranypontok sem, akkor jár hozzá még egy zenei CD, ami mint látható szintén pontatlan, és egy 38 oldalas kis artbook is, amiben van egy-két igen meredek artwork, de egyébként nagyon jó minőségű. Amúgy nagyon tetszik ez a fajta limited kiadás, mert nem túlzóan és feleslegesen nagy, mint egyes Switch kiadásoké. Akkor menjünk is tovább, a következő szerzeményem a Nintendo Puzzle Collection. Ezt Kobe-ban a Sanomiya megálló közeli Central Plázában található szürügájában sikerült beszerezni, ami szintén egy nagyon ajánlott hely. Ez a játék két dolog miatt is fontos. Egy, hogy mint játék nagyon érdekelt, mert ez egy Nintendo által kiadott 3 játékból álló party játék, ami sajnos csak Japánban jelent meg. A Nintendo Puzzle Collectionben egy 4 játékos módban játszható a Dr. Mario, a Yoshi's Cookie és a Panel de Pon. A másik fontos dolog, hogy ezt a játékot csak ebben az extra kivitelben adták ki, mert minden játékhoz egy Game Boy Advance link kábel is járt. Ez pedig azért járt, mert a Game Boy Advance kontrollerként is használható ezzel a kábellel, sőt, ami igazán menőség, hogy butított változatban le is lehet tölteni a Game Boy Advance memóriájába, és GameCube nélkül is lehet játszani, amit a Game Boy Advance a kikapcsolásig meg tud jegyezni. Talán ilyet más játék nem is tud, de ha igen, akkor jöhetnek a kommentek, mert nagyon kíváncsi vagyok rá. Mivel engem már önmagában a játék is érdekelt, és a Zelda Force Wardhoz is kellett volna egy eredeti plusz kábel, ezért erre most nagyon vadásztam. És ezt nagyon is jól tettem, mert ha bár Japánban baromi olcsó az eredeti link kábel, ezt a szürügájában játékkal együtt még így is olcsóban tudtam megvenni, mint magában a kábelt bármelyik japán boltban, tehát egy óriási dupla win volt ez a fogás. Többek között ezért is érdemes komolyan foglalkozni a japán kiadásokkal, mert míg a kábel egy népszerűbb kiegészítő, addig ezt a játékot kevesen ismerik, és emiatt jóval olcsóbban adják, mint önmagában a kábelt. Itt azért a japán nyelvtudás is hasznos volt, mert ha bár legtöbbször a dobozra japánul ráírnak minden, ennél pont nem volt semmi info, és azért biztos, ami biztos alapon meg kellett kérdezni, hogy a dobozban a kábel is benne van-e, mert ezt ott helyben nem nyitják fel. Egyébként, ha valakinek megtetszik a játék, és hozzám hasonlóan egy plusz kábelre is szüksége lenne, akkor simán érdemes a neten is inkább ezt a játékot keresni, mert együtt a kettő még mindig olcsóbb, mint amennyire néha itthon árulják magát a kábelt. A következő játék a Slide Adventure McKid, amit abban a Kyoto-i Book-ban találtam, ahol a Knights of Azure 2 Premium boxot is. Ott tényleg olyan ritkaságokat lehetett olcsón kifogni, mint ez a Slide Adventure. Ezt az egész régióban kerestem, de sehol se találtam, csak és kizárólag abban a boltban. Rettentő izgalmas volt, mert nagyon sok helyet megjártam már akkor, és pontosan tudtam, hogy nem valószínű, hogy látni fogom máshol ezt, ezért izgultam, hogy ne legyen túl drága. Na, ekkor jött az igazi megdöbbenés, mert elsőre nem hittem a szememnek, konkrétan 260 forintba került, ami felért egy rablással, mert ez egy baromi ritka japán only DS játék, amit már egyszer majdnem megvettem közel 20 000 forintért, mert több évig kerestem, és mondhatni az még a vámmal is egy jó ár volt érte. Erre jön ez a bolt, ahol nem csak hogy volt ebből a ritkaságból, de még nevetségesen olcsón is adták. Persze itt is izgultam, hogy akkor tényleg minden benne van-e a dobozba, ami gyárilag jár hozzá, de azzal nyugtattam magam, hogy alapvetően ennyiért dobozt se kapok, nem hogy egy játékot,
de szerencsémre ismét egy fullos, hibátlan kiadást sikerült beszereznem, a játék minden kis papírjával benne volt a dobozban, és természetesen a játékhoz nélkülözhetetlen stand is a saját kis kartonjával, úgyhogy ez tényleg egy óriási fogás volt. Erről a játékról majd szeretnék részletesen is mesélni, videó vagy cikk formájában, mert nagyon izgalmas dolog, és nem hiszem, hogy sok ember ismeri, vagy egyáltalán sok embernek megvan, főleg itthon nem, de most inkább menjünk tovább, és nézzük meg a következő zsákmányt. Ez a Bomberman Collection, ami szintén egy nagyon egyedi japán-only kiadás. Ezt a Dendentában a Retro TV Game Revival-ben találtam, számomra is meglepően jó árban, főleg, hogy azt gondoltam, hogy ilyet nem is fogok élőben látni, erre hopp, az első nap egyből belebotlottam. Ez a kiadás két dolog miatt érdekes. Az első, hogy ezen a kazin összesen 3 játék van, a Bomber Boy, ez nálunk Dyna Blasterként futott, a Bomberman GB, ez nálunk Wario Blast featuring Bomberman néven ismert, és végül a Bomberman GB2, ami pedig Bomberman GB-ként futott az EU-ban. A másik érdekesség, hogy ezt a játékot, mint láthatjátok, ilyen aranyos fémdobozos kivitelben adták ki. Nagyon keveset lehet ezekről tudni, ha tudtok róla bármit is, az jöhet ide kommentbe, én annyit tudtam meg egy gyűjtő írásából, hogy 9 ilyet biztosan kiadott a Hudson. Ezekből kint boltonként 1-2-t lehetett találni, de azért kint is egy ritkább dolog, viszont szerencsére elfogadható árban adják őket. Ha tetszik a fémdobozos kivitel, meg mondjuk szeretitek a Bomberman-t, akkor csak ajánlani tudom, a Game Boy régió független, tehát bármilyen gépen lehet játszani, és a játék nem igényel nyelvtudást. Én a régi Bomberman részeket nagyon bírom, és egy ilyen fémdobozos kiadásra már régóta fájt a fogam, úgyhogy nagyon örültem, hogy ez is most meglett. A következő szerzemény, ez a szép kis doboz, ez a Hatsune Miku and the Future Stars Project Mirai Puchi Puku Pack. Ennek a DX kiadásáról már volt korábban szó az egyik videómban, amit a fenti linken nézhettek meg. Ez tulajdonképpen az első rész, ami csak Japánban jelent meg, majd azt követően jött a második, ami már nyugaton is megjelent DX jelöléssel, viszont baromi alacsony példányszámban, ezért az rettentően ritka. Kint Japánban mindkét rész nagyon olcsón megy, viszont ez a limited ott is ritkább, online pedig, ha nézzük eBay-en és egyéb oldalakon, nagyon kemény árakat kérnek érte, szóval erre nem is gondoltam volna, hogy majd ezt kint meg fogom tudni venni. Ezt Umedában a nagyon hangulatos mandarakéban sikerült megszerezni, kicsit eldugva egy asztal alatti ládában, ahol sok más érdekesebb limited edition is volt. Gondolom kevesen veszik ezt észre, én is többszöri átfésülés után figyeltem fel erre a kis eldugott helyre. Amit fontos tudni, hogy a mandarakéban szigorú Grace System jelölés van, szóval az első dolgom a feltűnően alacsony ár elolvasása után a dobozra ragasztott kis tábla tanulmányozása volt, ami nagyjából BC értékeléseket kapott. Külsőre semmi sérülést nem láttam a dobozon, és mivel tudtam, hogy ez nem 1-2 ezres tétel, fogtam és már mentem is a pénztárhoz vele, mondván bőven jó lesz nekem, ha belül nem is annyira szép minden. Hazaérve a szálláson első dolgom volt, hogy szemügyre vegyem a limited kiadás minden egyes részét, de nem a sérülés nem találtam, hanem a játékon kívül minden bontatlan volt. Na hát, ezért is szeretem többek között ezt a szigorú Mandarake Grace Systemet, mert ott, amit pontoznak, az biztos jó minőségű. Természetesen ott is vannak agyon használt termékek, de azokat nem teszik külön dobozba, és nem kapnak osztályzást sem, azokat simán túrni lehet a nagyobb kosarakban. Most pedig akkor nézzük, hogy mit rejt a limited kiadás. Elsőként a játékot, minden kis papírjával, meg egy ilyen kis poszterféleséggel, egy bontatlan szivacsos dekorációs matricapakkot, kétféle bontatlan AR csomagot, egy bontatlan labdaformájú törlőt, és egy bontatlan, nagyon jó minőségű Nendoroid Pucci figurát. Na, ilyen egy Mandarake BC Grade körüli használt termék, szintén nagyon ajánlott bolthálózat, szóval ha Japánba jártak, akkor mindenképp nézzetek be egy ilyenbe. A következő játékról is volt már szó korábban, ez az Armed Blue Gunvolt Striker Pack, azaz az Azure Striker Gunvolt Striker Pack limited kiadása. Ha valakit maga a játék érdekel, annak ajánlom a régebbi videóm, aminek a linkjét jobb fent találhatjátok, most inkább nézzük meg, hogy mit tud ez a kiadás. A 3DS-re ezt a játékot fizikai formában csak Amerikában és Japánban adták ki, tehát pont Európa maradt ki ebből a finomságból, ráadásul ilyen limited kiadást kizárólag Japánban lehetett kapni, ezért ezt viszonylag drágán mérik.
Ezt a játékot a Denden Townban található Super Potato-ban sikerült beszereznem, ami mondhatni talán az egyik legforgalmasabb bolt Oszakában. Ottani viszonylatban ez egy idézőjelesen drága boltnak számít, de mint a példa is mutatja, ott is ki lehet fogni jó dolgokat. Ezt a kiadást és a játékot igazából nem kerestem, mivel a Switch verziót sikerült annól beszereznem, viszont amikor megláttam ezt a szép limited kiadást, nagyjából egy átlagos 3DS játék áráért cserébe, akkor egyértelmű volt, hogy erre most én lecsapok. És visszanézve egyébként jól is tettem, mert utána az egész régióban nem láttam ezt a kiadást. Nos, akkor nézzük meg, hogy mit rejt a limited kiadás. Először is itt van a játék egy rövidített manuállal és egy ajándék home témakóddal, akkor egy soundtrack lemez, ez kivételesen fel volt bontva, és egy nagyon menő 98 oldalas 2 részre osztott kiskönyv tele csodálatos artwork-ökkel. Egyébként érdekesség, hogy ennek a doboza és a belső felosztása tökre hasonlít a Galgán 2 Switches limited kiadáshoz, szóval gondolom még 3DS idején kezdték el ezt a kialakítást használni. Nekem ez a fajta verzió nagyon tetszik, és egy kicsit sajnálom is, hogy nyugaton nem ez terjedt el. Végül, de nem utolsó sorban ismét egy 3DS játékot mutatok, ez a Corpse Party Blood Covered Repeated Fear Limited kiadása, amit szintén a Super Potato-ban vettem a Gunvolt-tal együtt, nagyjából ezt is egy használt 3DS áráért. Ez a játék fizikai verzióban Amerikában és Japánban jelent meg, Európában csak digitálisan elérhető, tehát egy újabb fizikai verzió, amiből még kimaradtunk. Ebből Amerikában csak limited kiadás jött ki, Japánban a limited mellett volt sima verzió is. Ez a játék amúgy már régebben érdekelt, mert sok jót hallottam róla, de szintén nem sok esélyt adtam annak, hogy ezt majd sikerül kint beszerezni. A japán limited kiadás az összes verzió közül a legritkább és legdrágább, úgyhogy amikor ennek megláttam az árcéduláját, akkor kérdés nélkül azonnal ment a kosaramba. Ne tévesszem meg senkit az aranyos grafika, ez egy nagyon jófajta, kemény tini horror játék, viszont mivel történetközpontú, nagyon sok szöveggel, ezért a japán verziót csak gyűjtőknek vagy japánul tudóknak tudom ajánlani, a többiek viszont az angol verzióra egyszer mindenképp nézzenek rá, mert engem eddig nagyon meg tudott fogni. A limited kiadása következőket tartalmazza. Elsőként itt van a játék, ami a korhatár és a téma miatt ilyen fekete dobozban van, benne egy rövid manuál és egy ajándék home téma, akkor természetesen a szokásos soundtrack CD itt sem hiányozhat, és végezetül egy nagyon szép 72 oldalas kis könyv, karakterleírással és sok minőségi, néha keményebb artwork-kel. Ez volt a Kansai haul videó. Ha jobban érdekel a téma, akkor mindenképp ajánlom, hogy olvassátok el a blogomon található 2 nagy Kansai régióról írt beszámolómat is, az élményeimről és a játékvadászatról, amelyeknek a linkjét a videó alatti leírásban találjátok. Ahogy a videó elején említettem, ez tényleg csak egy kis csomag a teljes zsákmányból, de nem kell aggódni, a többi játékot, hardvert és egyéb érdekességet a további videómban valamilyen formában biztosan látni fogjátok. Ha érdekelnek a Nintendo-val kapcsolatos játékok, gyűjtenivalók, akkor iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le róluk. Köszi a figyelmet, jó játékot!